és most már nincsenek, szóval így régen vidáman volt, most már nem annyira. Szóval így lehetnek ilyen ennyi fokozata is, fogom meg azt a két, enged kettő viszont benne. Nem. Bennem is. Ne érintsd azt először. Egyenletesen fogsz, hogyha mondjuk így kicsit elengeded meg vissza, akkor minden tudom mutatni, és az nem teljesen jó. Jó. Akkor szorítsam végig, ha nem, akkor már fogjam rendesen. Igen, hát kényelmesen, nem kell szorítani. Ide letehetem? Persze. Na, ez a mutató majd jobbra fog elmozdulni, hogyha éppen találtunk valamit. Egyaránt még nem állítottam a pozitívnál és negatívnál is, nem egy hazugságvizsgáló, szóval csak töltést mér. Jó, gondolatoknak elektromos töltése van, és ebben kis elektromos töltése van, és az ellenállásba ütközik, és úgy mutatja ki tulajdonképpen a dolgot. Na. Mi az, ami igazán aggaszt téged? Van nincs. Nem kell megmondani, szóval tényleg így. Ami aggaszt? Mi lesz velem a jövőben? Hol fogok dolgozni? Abszolút nem aggasztotta meg sem mozdult. Ez nem hazugságvizsgálat. Még egyszer, ez nem hazugságvizsgálat. Most arra van, hogy mondjuk meg tudjuk nézni, hogy mondjuk valamin tulajdonképpen tudunk keresni ilyen múlva dolgokat. Nem tudom megmondani, hogy mondjuk valamikor hazudsz vagy sem. És merre mozdult el, vagy most ez hogyan? Nézzük még egyszer, én visszahozom középre, és innentől kell nézni a közép iránytól, szóval mi az, ami igazán aggaszt téged? Nem kell válaszolni rá, jó? Csak magadban. Pont ennyi. Meg keresgélje. Majd én szólok egynél, jó? Nem látom azt, mert Ez jó. Ha ezt jobban felidézed, akkor jobban felidézed. Hullám. Szóval így működik ez az egész dolog.